Tudod, mi az a vizuális zaj? Szia, Csené Vadnai Bori vagyok, a Manna Keresztény Női Központnak a vezetője. A Sashalmi Keresztény Női Körben járt, vendégünk volt Hegyi Nagy Lívia, a REND projekt tulajdonosa, és tőle hallottam ezt a kifejezést, hogy vizuális zaj. Ez azt jelenti, hogy ha túl sok tárgy vesz körül minket, akkor az megterheli az agyunkat, lefáraszt, csökkenti a koncentrációt. Szóval a nagy kupi az elszívja az energiáinkat, és nem tudunk tőle koncentrálni. Olyan, mintha folytonos zajban dolgoznánk, csak ez a zaj nem a fülünkön keresztül érkezik az agyunkba, hanem a szemünkön át. Ezért arra hívlak ma, hogy tegyél rendet az íróasztalodon, a munkakörnyezetedben. Szelektálj, dobd ki, ami már nem kell, csoportosítsad a tárgyakat felhasználásuk szerint, tehát például a ceruzák, tollak legyenek egy helyen, és tisztítsd le az íróasztalodnak a munkafelületét. Ugye érzed, hogy ez visszahat a lelkedre is, hogy rendezettebb, összeszedettebb lettél. Hogyha ilyen vannak tapasztalataid a rendrakásról és a vizuális zajról, akkor kérlek, oszd meg velünk a videó alatt. Szia!